A céget írásban csak cégszerű aláírással tudod képviselni. Sziasztok! Ez itt a Jog és Valóság cégszerű aláírásról szóló adása. A cégszerű aláírásról nagyon keveset beszélnek azok, akik Magyarországon cégtulajdonosok. Ez azért is van, mert nagyon sok kicsi cég van, kényszervállalkozások kvázi, vagy egy kis egyszemélyes működési formák, és ugye ezek nem nagyon figyelnek ezekre a kis apró részletszabályokra, ezért gondoltam erről egy videót készíteni. Ugye a cégszerű aláírásról azt kell tudni, hogy ez a cég írásbeli képviseletét jelenti, és ez azért nagyon fontos, mert hogyha nem tudjuk, hogy mi az, hogy cégszerű aláírás, akkor egy rossz, nem cégszerű aláírással nem tudjuk a céget írásban képviselni, és ez adott esetben az iratunkat, amit ugyan aláírtunk, meg nem történté tudja tenni, hiszen nem kerül sor az írásbeli képviseletre, és bizonyos esetekben a jog előírja azt, hogy írásban kell egy jognyilatkozatot megtenni. Most igazából csak a polgári törvénykönyvet megnézve több tucat ilyen jognyilatkozatot találtam, a zálogjogtól át a kötbérig, az ingatlanadásvételi szerződésekig, tehát nagyon sok rétű az a terület, ahol előírja a jog az írásbeli képviseletet, de bizony ezért fontos tudni, hogy ha cégként írásban kell nyilatkozatot tennünk, akkor mi az a cégszerű aláírás. A cégszerű aláírást a törvény és a társasági szerződés, vagy a létesítő okirat az, ami meghatározza. Ez Magyarországon jellemzően az, hogy a cég neve fölött az ügyvezető a nevét önállóan írja, ez a leggyakoribb cégjegyzési forma, amikor egy ügyvezető van, ő önállóan gyakorol, vagy lehet több ügyvezető is, aki önállóan gyakorol cégjegyzési jogot, és odaírja a nevét, a minőségét, tehát hogy ő egy ügyvezető, és odaírja a cégnek a nevét is. Ez ugye általában előírt, előnyomott, előnyomtatott formákat ír általában elő a létesítő okirat, ezek a bevett kifejezések, amiket használunk, és ez azt is jelenti, hogy nem kell pecsétet használni például a cégszerű aláíráshoz. Tehát a cégszerű aláírás lehet az is, hogyha az ember oda írja ezeket az adatokat, és aztán, mint ügyvezető aláírja az okiratot, tehát az is tud cégszerű lenni, de ennek is megvannak egy picit a korlátai, hiszen létezik Magyarországon az aláírás minta intézménye, meg az aláírási címpéldány intézménye. Nagyjából azzal lehetne összefoglalni a különbséget, hogy az egyiket ügyvéd készíti, a másikat mondjuk a közjegyzők készítik. Mind a kettő tulajdonképpen egy úgynevezett hiteles cégaláírási nyilatkozat. Na most, hogyha valaki ezt a hiteles cégaláírási nyilatkozatot a cég jegyzékbe is csatolja, akkor a cégszerű aláírás csak az lesz, ami az aláírás mintában benne van, tehát olyan tartalommal, olyan formában és módon kell aláírnia az aláírását cégszerűen, amilyen az aláírás mintában is van. Azt megtaláltam, hogy az nem lényeges a kúriai gyakorlat szerint, hogy térben hol helyezkedik el ez az aláírás minta, tehát, hogy mondjuk esetleg kicsit oldalra csúszik a becsatolt okirathoz képest, vagy pedig alá kerül rögzítése, tehát az előírt adatok alatt írja alá az ügyvezető, tehát ilyen térbeli elhelyezkedési probléma esetén a kúriának az volt az álláspontja, hogy ez még elfogadható cégszerű aláírásnak, de mindenképpen ugyanolyan aláírásképpel, és ugyanazoknak az adatoknak a feltüntetésével kell aláírni a hiteles cégaláírási nyilatkozattal egyezően a cégszerű aláírást ahhoz, hogy az joghatás kiváltására alkalmas legyen. Az elektronikus aláírások is elterjedtek. Ezzel kapcsolatban annyit szeretnék megjegyezni, hogy az úgynevezett DAP aláírással nem lehet cégszerűen aláírni, tehát dedikált céges aláírás kell ahhoz, hogy cégszerűen lehessen a céget képviselni. A DAP-ot az kizárólag magánfelhasználásra lehet használni, és hogy miért lenne érdemes minden cégnek elektronikus aláírást csinálni, azt abban tudom összefoglalni, hogy korábban a cégek bizonyára ismerik, e-papíron keresztül rá tudtak kattintani egy hitelesítés gombra, és akkor a mellékletet lehetett hitelesíteni, amit csatoltunk például az e-papíros beadványunkhoz, mint cég.
Ez a hitelesítés gomb, ez megmaradt, és tulajdonképpen bizonyos értelemben hitelesít is, csak a probléma az, hogy a jogszabályi alapja már hiányzik ennek az AVDH hitelesítésnek, tehát hiába nyomom meg a hitelesítő gombot, az már nem lesz megfelelő elektronikusan aláírt dokumentum, és ezért nem alkalmas arra, hogy kiváltsuk a joghatást. Nagyon sok munkáltató cég e-papíron nyújtja be a kormányhivatalhoz a különböző monitoring adatszolgáltatásait egy pályázatnál, vagy támogatott munkavállalóknál, stb. Tehát ezeket mind-mind elektronikusan alá kell írni. Erre most az a módja, hogy a cég megcsinálja és saját maga hitelesíti ezeket az ügyvezető aláírásával, vagy hogyha nincsen más megoldás és sürgősen kell a nyilatkozatot megtenni, akkor önálló ügyvédi tevékenység a papíralapú okirat elektronikus okirattá történő átalakítása, és akkor ügyvédhez fordulva a papíralapú okiratot az ügyvéd átalakítja, megőrzi, és az elektronikusan aláírt okirat benyújtható adott esetben egy-egy ilyen eljárásban, tehát erre érdemes figyelni, hogy ezzel lehet élni, hogyha szükséges és mondjuk határidő mulasztása forogna fenn, akkor érdemes ügyvédhez fordulni, aki ezt meg tudja tenni, és átalakítja az elektronikus okiratot, pontosabban a papíralapú okiratot elektronikus okirattá. Ennyit a cégszerű aláírásokról, sziasztok!